Nos, hölgyeim és uraim, hadd kérdezzek valamit. Mik azok a közös vonások, amik átlagossá tesznek egy fiatalt? Karrieri bizonytalanság, rövidtávú gondolkodás, folyamatos levertség, gyenge probléma megoldó képesség, pénzügyi tudatlanság, időbeosztás hiánya. Szükséged van olyan módszerre, ami feltölti az energiaszintedet. Ezzel az agyadat tarva akaratlanul is ráprogramozod arra, hogy cselekedj és csinálj. Nekem személy szerint például ilyen a hideg zuhany. Miután egy hideg zuhanyon átesek, az agyam azt az impulzus generálja, hogy leüljek és csináljak valamit, mert feltöltöm magam. Hallottam olyant, akinek a power nap jött be, hogy pihen 10-20-30 percet, van, aki vitamint fogyaszt. Találj te is az életedben magadnak egy olyan energiafeltöltő tevékenységet, vagy többet, amit ha csinálsz, energiát nyersz tőle és le tudsz ülni. Probléma megoldás. Visszafelé vezetett gondolkodásmód. Erre egy nagyon jó példa a betegség. Mikor beteg vagy, mindig azt nézed, hogy hogyan lehetnél jobban a következő napra. De lehet, ha jobb ötlet lenne az, ha megnéznéd, hogy miért is vagy beteg. Mi lenne, ha kicsit visszamennél a múltba, és megnéznéd, hogy honnan is indulhattak ezek a problémák. Mondjuk egészségtelenül lettél, keveset aludtál, nem pihented ki magad, fáradtan mentél dolgozni, iskolába, bárhova, nem figyeltél az egészségedre. És ezek miatt vagy most beteg. Azt nézd meg, hogy következőkor hogyan tud ezeket a problémákat elkerülni. Aludj többet, egyél egészségesen, pihent ki magad. Hadd kérdezzek valamit. Gyerekkorunk óta foglalkozunk vele, egészen halálunk napjáig, mégis csak egy szó sem esik róla semmelyik oktatási rendszerben. És hogy mi ez? Pénz. Egyik oktatási rendszer sem említi meg neked valójában azt, hogy mi is a pénz, és hogy hogyan használják. Egy átlag fiatal úgy gondol a pénzre, hogy kap a szüleitől, elkölti, majd megint kap. És ugyanezt a mentalitást viszi tovább az életben is, hogy kap a főnöktől pénzt, elkölti, majd megint kap. Bizonyos munkáért cserében. Keres olyan alternatív képességeket önmagadban, amik értékesek a piacon, és pénzét tudod őket kovácsolni. Emellett tanuld meg azt, hogy mi is az a pénz valójában, hiszen nem csak egy valuta, ezt elmondom. Elmondok 2 könyvet még emellett, ami sokat segíthet neked abban, hogy megértsd, hogy hogyan is működik a pénz. Az egyik a Gazdag papa, szegény papa Robert Kiyosakitól, a másik pedig a pénz pszichológiája Morgan Housel-től. Nekem személy szerint ez a 2 könyv sokat segített abban, hogy lássam, hogy a pénz hogy is működik a világban. Minden lemondható lépésekre. Mit jelent neked a gazdagság? Először is határozd meg, hogy mennyire szeretnél gazdag lenni. Ha szeretnél mondjuk egy sportautót, határozd meg, hogy milyen autó legyen ez, mennyi a havi költséged rá, mennyi időbe kerül, hogy ezt elérd. Nézd meg a saját képességeidet, hogy mik azok, amikkel pénzt tudsz csinálni a mai piacon ebből. Ha különböző kellékek kellenek ehhez, hogy te el tud kezdeni ezt a munkát, akkor azelőtt keres egy olyan munkát, amihez nem szükségesek ezek a különböző kellékek, és ezzel érd el azokat. Tehát lépésről lépésre haladj, hogy elérd azt a sportautót, vagy ezt az igazi gazdagságot, amit te szeretnél. Következő pár percben meg foglak kérni, hogy állítsd le a videót, vegyél magadhoz egy ceruzát és egy papírt, és csináld a videón látottakat. Ez egy japán technika lesz, a neve Ikigai, ami segít neked megmutatni azt, hogy mi is a miértje annak, hogy te ezen a földön vagy. Először is rajzolj 4 kört, amelyek metszik egymást, az ábrán láthatóan. A felső kör csúcsába írd be azt a 3 dolgot, amit szeretsz csinálni. A jobb oldali kör oldalába írd be azt a 3 dolgot, amire a világnak szüksége van, te szerinted. Az alsó kör aljába írj 3 olyan dolgot, amiért téged megfizetnek. A bal oldali kör oldalába írj 3 olyan dolgot, amit jól csinálsz. Most a felső kör és a jobb oldali kör metszetében megtalálsz egy metsződést, ami a küldetésed. A jobb oldali kör és az alsó kör metszéspontja a hivatásod. Az alsó kör és a bal oldali kör metszetében megtalálsz egy olyan metszőpontot, ami a szakmád. A bal oldali kör és a felső kör metszetében pedig megtalálod azt a pontot, ami a szenvedélyed. Most ezek metszéspontoknak a közös metszőpontja, tehát a szenvedélyed, küldetésed, a hivatásod és a szakmád, amit úgy hívnak a japánok, hogy Ikigai. Ez a miértje, amiért te létezel a világban. Ha ezt meg tudod fejteni, előrébb vagy az emberek 99%-ánál.